Nem volt riadalom a pusztán, amikor megszülettem én, váratlanul, hivatlanultán halottak estelén, novemberben halottak napján, gyertyagyújtáskor, amidőn, fejfák tövén a puszta népe kümtérdepelt a dombtetőn, harangszókor, mikor a szomszéd falvak magas sírkertjei hirtelen testvér őrtüzekként elkezdtek fényleni. A völgyben egy kis házban akkor szédült nehéz kínra anyánk. Elképzelem a téli tájat és azt az éjszakát. Egy sápat nő egy kis szobában, s körül a komor hegytetők ormán villogó koronákként lobogó temetők. Körül a halál diadalma gyertyás kísértő ünnepély, és lent egy váratlan sikoltás a párás völgy ölén. Fönt sírás, tompa, jaj, harangszó, és lentről a völgy, mint meleg tenyér, fölnyújt vigaszul egy csöp sikongó életet.